Partnerségi megállapodás, Nyíregyháza fejlődését támogatja a Bige Holding. Vállalkoz Magyarország, a fiatalokat segíti az országos projekt. Rendvédelmi nap, látványos bemutatókat tartottak a Kossuth téren. Önök a Nyíregyházi Televízió híradóját látják, jó estét kívánok! Partnerségi megállapodást kötött Nyíregyháza város önkormányzata és a Bige Holding csoport. Az együttműködés értelmében a Bige Holding támogatja a megyeszékhely település fejlesztését, kulturális és sport életét. A partnerségi megállapodást ünnepélyes keretek között írta alá dr. Kovács Ferenc polgármester és Bige László a cégcsoport elnöke. És mindez arról szól, hogy Nyíregyháza fejlődjön, amihez nagyon örülök, hogy az ország, mondhatom, hogy európai szintű vállalkozója, partner, ilyen támogatást nyújt a városnak, mert ebben az együttműködésben, a jövőben nagyon-nagyon sok minden lehetőség benne van még. Így értékelte dr. Kovács Ferenc polgármester azt a partnerségi megállapodást, amelyet Nyíregyháza város önkormányzata és a Bige Holding csoport kötött. Az együttműködés egyik pontja egy a településfejlesztésre irányuló megállapodás, amelynek értelmében a Bige Holding beruházásait, amennyiben arra lehetőség nyílik, Nyíregyházán valósítja meg. A cégcsoport nemrég felépített irodaháza mellett közterületi fejlesztéseket valósít meg, és hosszú távon is hozzájárul a város területrendezéséhez. A megállapodás másik pontja szerint a cég támogatja a város kulturális és sportéletét. A Bige Holding 5 éven át évi 30 millió forinttal támogatja a Vidor Fesztivált, és a cégcsoport TAU-jának jelenleg 60, majd később 100%-át Nyíregyháza sportéletének támogatására ajánlja fel. A sport területén mi elég jelentős ilyen TAU támogatással rendelkezünk, de én úgy gondolom, hogy ebben nekem nem kell beleszólni. Tehát ezt én át fogom adni a polgármester úrnak, és majd a polgármester úr el fogja dönteni, hogy mit akar ő támogatni, meg hogyan, hiszen ők jobban tudják ezt, mint én. Tehát ők, akik benne vannak nap, mint nap, majd eldöntik, hogy hova fontosabb, meg hova kell ebből többet adni. Én úgy gondolom, hogy jó helyre fog kerülni. De nem akarok én beleszólni, hogy ebből konkrétan mit támogassanak. A partnerségi megállapodás dr. Kovács Ferenc polgármester és Bige László a cégcsoport elnöke ünnepélyes keretek között írta alá a városházán. Nyíregyháza polgármestere azt mondta, a város számára kiemelt jelentőségű az együttműködés. Számszerűen is ezek komoly összegeket jelentenek, nyilvánvaló, de a jelentőségét én abban látom, hogy ezeken a konkrétokon túlmenően, hogy elindultunk egy úton együtt, amiben két ilyen fajsúlyos szereplő, ha együttműködik a város érdekében, nagyon sok mindent tehet. Ez a szándékunk, és nagyon örülök, hogy Bige László is kinyilvánította ezt a szándékát, és hát nem csak kinyilvánította, mert tulajdonképpen ez a dolog ezzel a két szerződés aláírásával el is indult. A partnerségi megállapodás megkötésekor Bige László elmondta, 32 éve él Nyíregyházán, így már lokálpatriótának vallja magát. A célja az, hogy a megyeszékhely fejlődjön, ami nem csak számára, hanem a városlakóknak is előnyös. Akár 3 millió forint vissza nem térítendő támogatásra is pályázhatnak azok a fiatalok, akik vállalkozni szeretnének. A Vállalkoz Magyarország elnevezésű program 18 és 25, valamint 25 és 30 év közötti álláskereső fiatalok önfoglalkoztatóvá válását segíti az Észak-Alföldi régióban. A Széchenyi 2020 program keretében több mint 300 millió forintot osztanak szét az Észak-Alföldi régióban vállalkozni szándékozó fiatalok között. A Vállalkoz Magyarország elnevezésű projekt célja, hogy hozzájáruljon a 18-25, valamint a 25 és 30 év közötti álláskereső fiatalok önfoglalkoztatóvá válásához. Azt szeretnénk elősegíteni, hogy ebben a fiatal generáció körben mindenképpen a munkanélküliség csökkenjen, és azáltal, hogy akinek életképes vállalkozói ötlete van, abból fiatal vállalkozó válhasson. És ehhez nyújtunk szakmai támogatást is, és nyilván a szakmai támogatás igénybevételét követően megalakított vállalkozások pedig igénybe vehetik a 3 millió forintos visszanemtérítendő támogatást.
A március 16-án indult program keretében a vállalkozni vágyó fiatalok számára tartottak szakmai képzést a Városháza dísztermében. Az eseményen az érdeklődők olyan fiataloktól hallhattak motivációs előadásokat, akik a tavalyi évben hasonló támogatással indították el vállalkozásukat. Enélkül nem tudtam volna elindítani a vállalkozásomat, tehát erre a támogatásra alapoztam, illetve azokra az infrastruktúrális feltételekre, amiket ebből létre tudtam hozni, ebből a pályázatból. Nyíregyházán jelenleg 17 ezer egyéni és társas vállalkozás működik. A város társadalmi és gazdasági életében jelentős szerepet töltenek be. Éppen ezért az önkormányzat kiemelten fontosnak tartja nem csak támogatásukat, de újak létrehozását is. Nekem is van több ilyen ismerősöm, aki dolgozik, és mellette mondjuk egy informatikai vállalkozást működtet. Tehát ez a fiatalok számára mindenképpen egy egzisztenciális lehetőség és egy fejlődési pálya, és ez a program segít őket ebben, és meg is mutatja ennek a pályának, ennek az életlehetőségnek a vonzó oldalát, hogy miért jó vállalkozni. A régióban 20 ezerre tehető azon fiatalok száma, akik regisztrált álláskeresők. A programmal várhatóan 450 fiatal kap lehetőséget arra, hogy vállalkozói képzésben és készségfejlesztésben vegyen részt, ezáltal képessé váljon arra, hogy előkészítse saját vállalkozását. A képzést eredményesen elvégző, jóváhagyott üzleti tervvel rendelkező vállalkozásukat megalapító fiatalok ezt követően pályázhatnak a minimum 2 millió, maximum 3 millió forintos visszanemtérítendő támogatásra, 10% önrészbiztosítása mellett. A jelentkezés egyik legfontosabb feltétele, hogy a pályázó fiatal regisztrált álláskereső legyen, továbbá, hogy vállalkozásban többségi tulajdonnal ne rendelkezzen. A projektről bővebb információ a www.vállalkozmagyarország.hu oldalon érhető el. Rendvédelmi napot tartottak Nyíregyházán. A katasztrófa védelem, a rendőrség, a tűzoltóság, a honvédség, a büntetés végrehajtás és a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársai látványos bemutatókkal adtak ízelítőt abból, milyen feladatokat végeznek a mindennapokban. Bombával fenyegetőző férfit tesz ártalmatlanná ez a rendőrkutya. A rendőrség a Kossuth téren azt mutatta meg, hogyan lépnek fel a bűncselekmények elkövetői ellen. A rendőrök látványos gyakorlatokkal mutatták meg a nagy közönségnek, hogyan végzik a nyomozó munkát. Nekem az a kutyás tetszett, amikor megkeresték a cigarettát. Rendvédelmi napot tartottak Nyíregyházán, a katasztrófa védelem, a rendőrség, a tűzoltóság, a honvédség, a büntetés végrehajtás és a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársai látványos bemutatókkal adtak ízelítőt abból, milyen feladatokat végeznek a mindennapokban. Nem csak béke időszakban, a mindennapokban kell nekünk együttműködni hatósági, szakhatóság és egyéb szakmai kérdésekben, hanem katasztrófa idején is nagyon szoros együttműködésben kell nekünk dolgoznunk, és most van egy olyan napunk, amikor megmutathatjuk a képességeinket Nyíregyháza város állampolgárainak, vagy esetlegesen a más település érkeztek másoknak is, hogy mire vagyunk képesek. A legjobb technikáinkat felállítottuk itt a főtéren, bemutatókat szerveztünk, különböző kutyás bemutatókat, különböző technikai bemutatókat, tűzoltási bemutatókat, és így meg tudjuk mutatni magunkat az állampolgároknak, hogy milyen képességekkel rendelkezünk, és hogy mire számíthatnak, és hogy egyáltalán számíthatnak ránk a mindennapokban. A rendvédelmi napon dr. Kovács Ferenc polgármester is köszöntötte a résztvevőket. Azt mondta, az önkormányzat számára kiemelten fontos a nyíregyháziak biztonsága, ezért lehetőségeik szerint a rendvédelmi szerveket folyamatosan támogatják. Nagyon sok közös projektünk van, mind a rendőrséggel, a városi, a megyei főkapitánysággal, a katasztrófavédelemmel, tűzoltókkal, a vám és pénzügyőrséggel és a büntetés végrehajtással is. És nagyon büszkék vagyunk az egyenruhásokra, akik gondoskodnak hivatásuk teljesítése közben a biztonságunkról. És külön büszkék azokra, akik a határnál végeztek szolgálatot, és átérezzük azt is, hogy családjuktól távol mivel járhat ez a munkavégzés. A rendvédelmi napon az érdeklődők többek között megnézhették, hogyan oltják a tüzet a nyírbátori kis tűzmanók, bepillanthattak a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkájába, és közelről is megnézhették a fecskendőket. Fegyvertelenül felemelt kézzel szálljon ki, ellenkező esetben kényszerítő eszközt fogunk alkalmazni. Megkezdte a kiszállást a másik rossz fiú is.
egységgel szemben fegyvert használt, így nem volt más megoldás, nekünk is fegyvert kellett alkalmazni. A városlakók egy rendőri akciónak is tanúi lehettek, megnézhették, milyen egy bűnözővel szembeni igazi tűzharc. Lengyel középiskolások látogattak a megyeszékhelyre Nyíregyháza és Zsesov 20 éves testvérvárosi jubileuma alkalmából. A 38 fős diákokból és tanárokból álló delegáció tagjai megtekintették a város nevezetességeit. Bátor év van, ugye, nálatok, meg nálunk is. Dr. Úrich Attila, Nyíregyháza alpolgármestere egy kis közös lengyel-magyar történelmi visszatekintéssel köszöntötte a Városháza dísztermében a fiatalokat és kísérőiket. A zsesovi Szent Hedvig királynő kétnyelvű gimnázium diákjai a két település 20 éves testvérvárosi jubileuma alkalmából látogattak Nyíregyházára. Holnap Nyíregyházán is indul a városnap, amelynek kiemelt eseménye lesz szintén a Zsesov Nyíregyháza 20 éves testvérvárosi kapcsolat. A gyerkők meg a jó testvérvárosi kapcsolat, illetve a jó iskolai kapcsolat miatt a Bem József Általános Iskola van nagyon jó kapcsolatuk. Vannak itt nálunk Nyíregyházán, ismerkednek velünk, a városunkkal, a nevezetességeinkkel, illetve azokkal a helyekkel, ami egy ilyen fiatal korosztálynak bejöhet vagy jó lehet. A Bem József Általános Iskola 2014-től eredményes testvériskolai kapcsolatot ápol a lengyelországi gimnáziummal. Megismerik egymás kultúráját, egymás városát. Tavalyi év folyamán itt voltak a lengyel-magyar két jó barát, ugye ez a miskolánk által szervezett vetélkedők, és részt vettek egy csapattal ebben a kis vetélkedőben. Nyilvánvalóan ők a magyar hagyományokra és a magyar kulturális emlékekre voltunk kíváncsiak, hogy ők ezeket mennyire ismerik. Tehát számunkra nagyon fontos. Tehát mi nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a magyar-lengyel baráti kapcsolatokat ápoljuk, és a sport, ugye a miskolánkban elengedhetetlen a sport, és sportversenyeket is szervezünk. A fiatalok bár még csak egy napot töltöttek a megyeszékhelyen, de már pozitív élményekről számoltak be. Igazán szépnek látom a várost, és sok mindent lehet itt csinálni fiatalnak és idősnek egyaránt. Mindenki találhat magának valamit. A 38 fős diákokból és tanárokból álló delegáció a diák kapcsolatok ápolása mellett itt tartózkodásuk alatt megtekintik Nyíregyháza főbb nevezetességeit, ellátogatnak az állatparkban, a múzeumfaluban és az Aquarius élményfürdőbe is. A Móricz Zsigmond Általános Iskola Váci Mihály tagintézménye csatlakozott ahhoz a felhíváshoz, amelyben a kézmosás oktatás rekord kísérletét kívánták megdönteni. Mindjárt jönnek a részletek, előtte azonban nézzük a nap további híreit. Tegnap délután a Vai Ádám körúton a belső sávban fékezett egy személygépkocsi, a mögötte érkező autó pedig belefutott. A balesetben személyi sérülés nem történt. Ma reggel a Pazonyi téren hármas ráfutásos baleset történt. Két autó fékezett, a harmadik pedig összetolta őket. Személyi sérülés itt sem történt. Ma délelőtt a Kállói és a Nagyvárad utca kereszteződésében elsőbségadás nélkül kanyarodott a főútra egy autós, és elgázolta a szabályosan érkező robogóst. A kétkerekű vezetőjét a mentők kórházba szállították. A Magyar Közút szakemberei a 36-os számú főút átvezető szakaszán, a Mező utcán megkezdték a közműfedeleknél megsüllyedt útburkolat aszfaltozását. Az arra közlekedők forgalomkorlátozásra számítsanak. Világrekord kísérletben vettek részt a rozsrét szülői iskolások. A Móricz Zsigmond Általános Iskola Váci Mihály tagintézménye ugyanis csatlakozott ahhoz a felhíváshoz, amelyben a kézmosás oktatás rekord kísérletét kívánták megdönteni. Ma egy időben országosan 128 iskolában tanították a gyerekeket az alapos tisztálkodásra. Ki az, aki ma már mosott kezdet? Helyes, nagyon jó. Ezt reméltem is, hogy ennyien. Különleges felvilágosító órát tartottak ma a Rozsrét szőlői iskolában. A gyerekeknek azt tanították meg, milyen helyzetekben és miért kell kezet mosni. Mielőtt az ételhez nyílik, igaz? Mosdó, vécén használat, után... Az órán az is kiderült, hogy a legtöbb ember nem elég alaposan mos kezet, ezért különböző prezentációk segítségével azt is megmutatták, hogyan kell megszabadulni a kézre tapadt kórokozóktól. Mindezek mellett a résztvevők még Semmelweis Ignác munkásságát is megismerhették, aki felfedezte, hogy a betegségek terjedése és a kézmosás között szoros összefüggés van. A diákok ezek után már pontosan tudták, miért kell kezet mosni.
Azért, hogy a különféle kórokozók ne kerüljenek be a szervezetünkbe, mert ha bekerülnének, akkor fertőző mágyulladást, náthát vagy influenzát is elkaphatnánk. Nem csak az egészség megőrzéséről szólt a mai speciális óra a rozsrétszőlőn, a diákok egy világrekord kísérletben is részt vettek. Országszerte ugyanis 128 iskolában tartottak pontban 10 órától olyan előadást, ami a kézfertőtlenítés fontosságára hívta fel a figyelmet. A kézmosás oktatás korábbi rekordját Skóciában állították fel. Ott egy időben egyszerre több mint 3000-en ismerkedtek meg a tisztálkodás alapismereteivel. A rekord megdöntéséhez több mint 3039 gyereknek kell egyszerre részt venni a kézmosás oktatás programján. A Váci Mihály tagintézmény vezetője azt mondta, a rekordkísérlettel két legyet ütöttek egy csapásra. Egyrészt részt vettek a nem mindennapi rekord felállításában, másrészt a gyerekek megtanulták, hogy saját maguk is tehetnek valamit az egészségükért. Mosunk kezet mi is, a gyerekek is, de nem eléggé, és nem éppen akkor, amikor fontos lenne, én úgy gondolom legalábbis. Mindenféle betegség a közösségben előfordul. Egyik gyerek a másiktól tovább viszi. Itt a legnagyobb esély arra, hogy megbetegedjenek. Ez az, amit a kézmosással, ha meg tudunk előzni, akkor feltétlen meg kell tennünk ezt a lépést. A megtanult 6 lépése a kézmosásnak, remélem, hogy majd ezután a gyerekeknek is fülükbe fog csengeni, szemük előtt lesz, és használni is fogják, mert ugye betegnek lenni senkinek nem jó. A nem végleges információk szerint a mai napon Magyarországon több mint 20 ezer általános iskolás vett részt a kézmosás oktatás világrekord felállításában. A szigorú szabályok szerint minden helyszínen kamerák rögzítették az eseményeket. Az adatokat most megküldik a hivatalos szervezetekhez, akik hitelesítik az eredményeket. Az, hogy sikerült-e a magyar diákoknak az új rekord felállítása, az egy év múlva derülhet ki. Óvodásoknak rendeztek atlétikai versenyt Nyíregyházán. Az eseménynek nagy hagyománya van a megyeszékhelyen, az elmúlt években mindig összemérték tudásukat a kicsik. Győztest nem hirdettek, mindenki aranyérmet kapott. Futás és kislabda dobás két sportág azok közül, melyben a nyíregyházi óvodások összemérhették tudásukat. Minden évben megrendezik az atlétikai versenyt, melyre a város összes intézményéből érkeztek kicsik. Ez több mint 20 éves hagyomány már Nyíregyházán, itt egyébként is komolyan veszük a városban, hogy óvodáskorban elkezdjük a sportra szoktatását a gyerekeknek, hogy a későbbiekben valódi sporteredményeket tudjanak felmutatni. A verseny legfontosabb célja ugyan a mozgás megszerettetése. A Nyíregyházi Sportcentrum edzői azonban figyelték a tehetségesebb gyerekeket, akiket szeretnének a szakosztályokhoz csábítani. Néhány éve Hellebrandt Máté is az egyik nyuszi futáson vett részt először, ma pedig már a második olimpiájára készülhet az atléta. Ez azért örömteli számunkra, mert valóban ez a korosztály az, amit már meg lehet célozni az utánpótlás nevelés első szinterén, és mindenféleképpen a szakembereink nagyon sok szakákban már erre a szintre, tehát az óvodás szintre is lemegy, és válogatja azokat a tehetséges gyerekeket, akik akár a mai napon is feltűnhetnek szemünk előtt. A verseny után senki sem távozhatott üres kézzel, minden résztvevő aranyéremmel a nyakában térhetett haza. Híradónk végén nézzük főbb híreinket még egyszer röviden. Partnerségi megállapodást kötött Nyíregyháza város önkormányzata és a Bige Holding csoport. Az együttműködés értelmében a Bige Holding támogatja a megyeszékhely település fejlesztését, kulturális és sport életét. A partnerségi megállapodást ünnepélyes keretek között írta alá dr. Kovács Ferenc polgármester és Bige László a cégcsoport elnöke. Akár 3 millió forint vissza nem térítendő támogatásra is pályázhatnak azok a fiatalok, akik vállalkozni szeretnének. A Vállalkoz Magyarország elnevezésű program 18 és 25, valamint 25 és 30 év közötti álláskereső fiatalok önfoglalkoztatóvá válását segíti az Észak-Alföldi régióban. Rendvédelmi napot tartottak Nyíregyházán. A katasztrófavédelem, a rendőrség, a tűzoltóság, a honvédség, a büntetés végrehajtás és a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársai látványos bemutatókkal adtak ízelítőt abból, milyen feladatokat végeznek a mindennapokban. A Nyíregyházi Televízió híradóját látták, nem sokára jön az időjárás jelentés, a legfrissebb hírekkel pedig pénteken este ismét várjuk majd Önöket. Megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!